Здравствуйте, дорогие друзья, наш воскресный вебинар, как всегда, студия вместе с вами. Hello, дорогие братья. A szokásos vasárnapi webinár lecke. Velünk van Michael Lajtman a stúdióban, hello mindenkinek. Boris is itt van. A mai témánk pedig az erőfeszítés és a jutalom. Sok csoport kapcsolódik, kérdéseket föltenni. A témánk az a belső erőfeszítés és a jutalom. Tehát mi megfelelkapunk jutalmat, amennyi erőfeszítést teszünk. A jutalom az erőfeszítésünkkel arányos, mondja Rav Lajtman, de másképp van, mint a mi világunkban. Tehát ugye Magyarországon is meg mindenütt úgy működik a dolog, hogy kevesebb munkára akarunk több pénzt kapni. Ez sajnos a spiritualitásban nem így van. Itt nem lehet megalkudni a teremtővel, tehát bizonyos dolgokhoz kell kapcsolódnunk, és aztán dolgoznunk kell a felső fény ellenében, és mivel minél több erőfeszítést teszek, annál több jutalmat kapok, a munka maga jutalom, tehát itt nincsen hol alkudozni. Itt nincsenek döntések, és helytelen cselekedések sem, sőt, félre sikerült eredmények sem. Minden pontosan a természet törvények megfelelően kiszámolva. Szimka, el tudnám magyarázni a konfliktust, hogy én kerestem és találtam. Mit jelent ez? Ez a kerestem és találtam, ez azt jelenti, hogy én nem tudom, milyen a fény, fogalmam sincs, hogy milyen a fény, ezért amikor el akarok érni valamit, akkor az, hogy feltáruljon valami az én számomra, ahhoz helyes erőfeszítést kell tenni. De egyelőre csak egy titok, amit keresek és találok. Tehát, hogy mikor, hogy, mit tudok megragadni, ezt nem tudom előre megmondani. Mert... tehát semmilyen edényem nincs arra, hogy ezt információt előre megérezzem, vagy megkapjam, amit majd a következő alkalommal magam el. Így fog, vagy fogok megszerezni. Igen, tehát nem tudom a következő állapotot. Az adakozásnak a magasabb rendű állapotait, a kapcsolat magasabb rendű állapotait, a rendszernek a működését, amelyet szeretet nevezünk, nem ismerjük. A szeretet a kölcsönös kapcsolaton belül érhető el. Bármilyen rendszer, amit mi teremtünk, mondja Rav. Tehát különböző dolgok működnek a rendszeren belül, és ha helyes módon működünk együtt ezekkel, akkor a részek közötti szeretet feltárul a mi számunkra, és akkor mi is egy kölcsönös viszonyba kerültünk egymással és a rendszer elemeivel. Ezért itt ugyanez a dolog történik, mint amit általában megállapítunk. Oké, tehát erőfeszítéseket teszek, lenullázódok, másokra gondolok, így van, persze, de nyilván le kell nulláznod magad, de honnan fogsz jutalmat kapni, ez nagyon fontos. A rendszerre való integráció jutalom, maga az, hogy benne leszel a rendszerben, hogy oda kapcsolódsz a rendszerhez egy kölcsönös módon, teljes mértékben, és minden, ami az életedben történik, egy analóg módon, tehát hogyha én integrálódok a rendszeren belül, és ott kezdek el létezni, akkor egyszerűen az én létezésem a rendszerben feltárul, és ez lesz az igazi jutalmam. Ha én nem vagyok a rendszerben, akkor egy csomó dolgon még jobban kell dolgoznom, hogy ez sikerüljön, és hogy valóban egy integrál módon bele legyek olvadva a rendszerbe. Szimka. Oké, még egy kérdés. Amikor én a rendszerhez kapcsolódok, akkor én teszek erőfeszítést, én nem tudom. Tehát még azt se tudom, mikor elkezdem ezt a munkát, mondja Rav, hogy mi az a finom hangolás, ami szükséges ahhoz, hogy integrált legyek a rendszerbe egy pontos módon. Mivel az összes dolog, ami a rendszeren keresztül erre engem, én nem ismerem pontosan, hogy mit kell megragadnom ahhoz, hogy a rendszerhez tudjak kapcsolódni pontosan. Ezek a információk nem állnak a rendelkezésemre. Ezért a változásaim az azzal kezdődnek, hogy lenullázom magam a rendszer irányába, és a rendszer elmegyek az irányába, csak ezen a módon lehetek sikeres. Nincs más mód, tehát az elvek és a célok viszonylag egyszerűek, mert ez azt jelenti, hogy együtt a cél irányába lenullázodom a többiekkel, akikkel összekapcsolódok, és a rendszernek a többi része, legyen az bármi, emberek, állatok, anyagok, tehát a rendszer önmagában, önmagukhoz szólnak engem igazi tanájlevők nullázva. Tehát én átadom magam a rendszernek, ez a Cicu Málefnek az első megszólításnak a lényege. Boris.
Ha a barátok kérdeznek, akkor ti fölteszek nekem, igen. Tehát ők jönnek, küldik a kérdéseket interneten keresztül. Oké, tehát itt a kabalisták eléréséből kijelenthetjük, hogy az ember örömet kap, és ha nem kap örömet, akkor szenvedést kap, ha pedig örömet kap, akkor lehet, hogy elszenvedi a szégyent. Tehát hogy lehet azt meg elérni? Tehát ezzel kapcsolatban jön egy kérdés, hogy lehet elérni azt, hogy az alkozás következtében ne érezzünk szégyent, de érezzünk örömet? Hogy lehet a szenvedést örömbe úgy átváltani, hogy ne érezzünk szégyent azért, amit kapunk? Rav. Ha én megpróbálok a rendszerrel összekapcsolódni, akkor a nap végén ki fog derülni, hogy az én kapcsolataim mindig egoisták, azaz én nem vagyok integrált része a rendszernek, csak próbálkozok. És én nem viszek a rendszerbe harmonikus munkát, és nem tudom a többiekkel sem érezni az erőfeszítéseimnek az örömét. Tehát ha én személy szerint próbálok megkapcsolódni, és pozitív eredményt várok ebből a kapcsolatból, akkor először teljesen egoista módon kapcsolódok, és valamilyen módon a munkám eredményét várom. Az egoista eredmény az nekem pozitív élményt adna, miközben az adakozó munkám eredménye az könnyen lehet, hogy negatív eredményt ad, tehát szenvedést okoz nekem. Mert feltárja, hogy milyen vagyok valójában. Tehát lehetséges, hogy több egoista elem bukkan föl még az elején a rendszere való munkámmal, és ugyanakkor viszont elkezdek emellett felfedezni és megérteni, hogy az adakozás mit jelent az én számomra, és ez egy negatív élmény is lehet. És akkor az integrációs folyamatban egy tökéletes rendszerre szembesülök, miközben én magam nem az vagyok, és akkor ez olyan, mint amikor egy éres ollót szúrnának belém, a teljes tiszta rendszer belem való összehasonlításában én nem érezhetek örömet. Tehát ezek fizikai meg egyéb problémákat is okozhatnak, és nekem meg kell tanulnom a helyzetet kezelni. A tökéletesség megjelenését az életemben. Oké, akkor ki fog derülni ebből az idézetből, mondja Simeon, hogy akkor még egyszer, hogy lehet a szégyen miatt nem szenvedni? Rav. Tehát először semmiből nem lehet semmit se teremteni. Hogyha a szégyen meg is lett teremtve, nem azért lett megteremtve, hogy szenvedtessen bennünket, hanem azért, hogy segítsen. Tehát hogyan lehet elérni egy magasabb spirituális szintet, hogyan fejtne a spirituális birodalomba erre való a szégyen. Ez egy pozitív elem az előhaladáshoz, és nyilvánvalóan nekem a szégyent fenn kell tartanom, sőt, gondoznom kell a szégyen érzését, mert a nagyobb vágyhoz nagyobb szégyen tartozhatna, és nyilvánvalóan itt különböző érzésekkel, belső konfliktusokat fog érezni. A szégyen önmagában, mondja Rav, az segít majd nekem megérteni, hogy hol vagyok én a spirituális rendszeren belül. Kicsi szégyen, alacsonyan vagyok. Hogyan tudok még jobban kapcsolódni, még tökéletesebben a rendszerhez kapcsolódni. Tehát, hogy a szégyen bármilyen érzése nélkül, az elutasítás érzése nélkül, tehát minden, ami történik, az egómban történik, az egóm nyom engem valamerre, hogy cselekedjek, és ilyen szempontból az egóm problémákat is okoz. Tehát nyilvánvaló, hogy a szégyenek az érzését én meg tudjam oldani, korrigálni tudjam. Nyilvánvalóan ez azt is jelenti, hogy ha használnom kell a szégyent, hogy engem ez is előrefele vigyen, és hogy megértsem pontosan, hogy mi egy, és ez az, ami egy ostoba és egy okos ember között a különbség, hogy a buta ember nem fog szégyent érezni, csak az okos. És lehet, hogy a szégyen valamilyen módon létezik is az emberben, aki nagyon buta, de ez azonnal másképp fogja megoldani magában tudatosság nélkül. Mindent kihasznál, mindenféle szégyenérzés nélkül.
ugyanakkor egy intelligens ember, akinek van érzékenysége, érezheti a szégyent, hogy az egójával kihasznál másokat, és hogy ez megérintheti az embert, de nyilvánvalóan, hogy ezt még megpróbálja használni a saját előadására, az egy másik probléma. Oké, tehát akkor használjuk a földi szégyent, és például a szégyen erősére kérdezi, mi jön? Igen. A földi szégyen érzés az eljutatott oda bennünket, hogy megértjük a spirituális szégyennek a lényegét. Nyilván nem a fizikai szégyent kell használnunk, mert azt nem tudjuk helyesen használni. Tehát minél nagyobb a szégyen, annál jobb, mondja Rav. Mert ez korrekcióra visz engem még könnyebben, mint bármi más. Oké, tehát itt van egy sorozat dolog, ami előrefele visz engem, ez egy nagyon erőteljes érzés, semmi más nincs az egónk ellenében, mint a saját belső érzéseink. Tehát amikor elkezdik érezni, hogy magányosak vagyunk, sikertelensek vagyunk, és szégyenkezünk. Oké, de mi ez az öröm, amire törekedhetek, és mi az, amit el kell utasítanom, vagy nem szabad? Az öröm, ami... Tehát mondjuk kapok, van egy olyan öröm, ami nagyon nagy kihívás, el sem tudjuk elképzelni. Tehát én lakok egy nagyon szegény helyen, és nyerek egy lottót, nyereményt, hatalmas lottó nyereményt. És igazából megkapom a pénzt, és nem kell vennem senkitől semmit, mondja Boris. Akkor még kéne ez, miért negatív csapás? Azért, mert ez egy nem kívánatos öröm, mondja Rav, mert nagyon nehéz... mert az erőfeszítéseimet nem volt meg egy erőfeszítés, tehát nekem biztosan kell tudnom, hogyha nyerek egy ekkora pénzzel, akkor mire kell ezt elköltenem, hogy ez mégiscsak erőfeszítéssel jár együtt. Tehát, mert egyébként, ha nincs semmilyen erőfeszítés a munkám mögött, akkor a jutalom, amit én kapok, az bennem helytelen érzéseket kreál, teremt, és ha nem jól csinálom, akkor nem új tudatossági szintre emel engem, éppen ellenkezőleg öntudatlan öröm érzések felé taszít engem a nagy pénz, és akkor újabb játékszereket vásárolok magamnak csak. És megveszem a saját telkemet, az embereknek pedig nem mondom, hogy ne éljenek így. Csak látni kell, hogy ez elzárt teljesen egészen a spiritualitást engem. Balaszulám ír erről, tehát hogyha az ember jutalmat kap, de nem kívánatos a jutalom, akkor fog szenvedést érezni, és szégyen. Tehát arról van, de hogy ki, azért az nem mindegy. Tehát nyilván egy fejlett embernek kell szégyent érezni, egy fejletlen nem fog, mondja még egyszer. Tehát hogyha valaki már spirituális elérésben van, akkor a jutalom, ami nem kívánatos, vagy nem vágyott jutalom volt, az büntetés bizony. Oké, tehát hogyha én, mondja Simeon Vinok úr, kapnakarásra születtem, akkor az hogy lehet egy öröm nem kívánatos? Tehát az örömre lettünk megtervezve, nem? Dr. Lightman, ami nekünk azt kell látnunk, hogy a rendszerünkben élünk, ami az öröm felé törekszik, az örömre történő törekvés, az nem ad nekünk semmilyen végtelen örömet, tehát egyszerűen az az öröm, ami felé törekszünk a hétköznapi életünkben, az azonnal kiutódik a vágyjal együtt, ahogy megjelenik az öröm. Tehát a mi világunkban ez egész öröm csak a végtelen örömet felkészít bennünket, azaz ad nekünk egy bizonyos fajta eszközt az öröm megélésére. Ez felkészít bennünket a valódi örömre, a végtelen, tökéletes, soha véget nem érő öröm megszerzésére, ami csak is egy másfajta számítás alapján történt, ami nem egoista. Tehát minden egoista öröm az azonnal az egó felé áramoltatja az örömet, és az egó elkezd az örömet elfogadni, elnyelni. Tehát az életünkben sok évet töltünk ezzel együtt. Hát mennyi örömön keresztül mentünk az életünkön, gondoljátok végig, és mindegyik öröm eltűnt. Hát melyik öröm maradt fent? Ez így működik, magyarul, az ego az egy végtelen fekete lyuk. Nem tudja az örömet megragadni, mert az öröm az rögtön elillan, ahogy megjelenik. Ugye, és keserű íz hagy maga után. Az igazi öröm, mondja Rav, az annak végtelennek és tökéletesnek kell lennie. Az örömnek nem szabad eltűnnie,
hanem sokkal inkább állandóan hozzá kell adnia valamit az embernek a végtelen örök örömhöz. És ez az öröm, amiről beszélünk, ez bűn nélkül kell, hogy megjelenjen. Nem szabad, hogy bennem bármilyen keserű érzést hagyjon a megjelenése után, hogy én valakitől elvettem valamit ezért, hogy örömmel legyen. Tehát nekem fel kell ismernem, hogy a saját fejlődésemhez mit kell tennem, hogy ezek az örömök végtelen módon legyenek. Ez nagyon komoly felkészülést igényel egyébként magyarok. Ezért mi nem kell, hogy azonnal, ezért nem kapjuk meg azonnal, hogy elérjük a felső világokat, hanem éveket igényel, amíg felkészítjük magunkat arra, hogy be tudjunk odalépni, hogy elérjük a felső örömöknek a rendszerét, amelyek nem tesznek tönkre bennünket. Pontosan azért, mert olyan fajta vágyakat kell teremtenünk magunkban, ahol ezek az örömök képesek tesznek bennünket arra, hogy fejlődni tudjuk az örömök által, nem lerombodni. Sok reakció, hogyha az ember egy egészséges, gazdag és tehetséges emberek születik, akkor ez élvezheti, vagy nem élvezheti? Egy másik kérdés van itt, mondja Szövönök úr, hogyha valik Afrikába születsz kaja nélkül, akkor kiváltos volt a szenvedés, akkor vagy ez, vagy az? Tehát hogy lehet az, hogy valaki marha gazdanak születik, a másik marha szegénynek? Miért? Egyik sem, mondjam. Egyik sem negatív tartalom, nem így lett. Ezek a teremtőtől jött lehetőségek, vagy szenvedések. Hát a nyomorultság, vagy a boldogság az nem erről szól, amiről ti gondoljátok, hanem próbáljuk megérteni azokat a minőségeket, attribútumokat, amelyek az emberben fel kell, hogy ébredjenek. Tehát mondjuk van valakinek egyfajta tehetsége. Tehát akkor a tehetség miatt kell szégyenkezned, hogy tehetséges vagy nem. Tehát, hogyha te megpróbálsz előnyt kovácsolni a képességedből, tehát, hogy van tehetséged és képességed, akkor kell szégyenkezned, hogy a teremtőtől megkaptad ezt? Negatív érzés kell, hogy legyen azért, mert tehetséges vagy? Tehát akkor jó, de csak ezért volt, hogy az embernek tehetséget adott a teremtő, hogy örömet próbáljon vele megszerezni. Hát miért kapta volna? A tehetséget csak az ego élvezi, semmi más. Oké. Okay. Mi akkor a teremtmény? Mi az igazi teremtmény, kérdezi Simeon Vinok úr. Az igazi teremtmény, akit mi a kabalában teremtménynek nevezünk, az nem az, amit a teremtő létrehozott az elején, az nem az üres vágy, amit a teremtő megteremtett, és nem is az, ami fény már belőle és visszafele árad. Az igazi teremtményt akkor nevezzük teremtménynek, amikor az ember elkezd kapcsolatot építeni a saját vágya és a körülötte lévők között. A teremtményt akkor nevezzük teremtménynek, amikor a megszorítás működik felette, amikor megjelenik a szűrő és a visszavert fény. Amikor egy híd, egy kapcsolat épül ki az érzések, és a kitöltő erő, tehát a kitöltés és a kitöltés okoz erő között. Egy örök kérdés. Hogyan a felső kormányzás hogyan kontrollál bennünket, és az ember hogyan, tehát hogy kontrollál bennünket, és hogyan veheti át az ember a kontrollt önmaga felett? Rav. A szabad akaratnak nagyon kevés része van, ami elérhető a számunkra. Minden más a teremtő kezében van. Tehát a szabad választásnak, a szabad akaratnak ez a része hol van? Erről lesz ma egyébként a Kabbala lecke a Kabbala Akadémián. A szabad akarat, mondja Rav, az minden egyes pillanatban arra irányul, hogy én mit tudok hozzáadni ahhoz, hogy közelebb kerüljek másokhoz vagy a teremtőhöz. Ez a szabad akaratom. Tehát ez azt jelenti, hogy minden elemhez, ami körülöttem van, megpróbálok összekapcsolódni vele. Ez egy elektromos komponens, egyetlen rendszerbe kapcsolódva. Ez a mi célunk, ez adja meg a képességünket arra, hogy ezt meg tudjuk tenni, és akkor ez egy sikert ad minden egyes adott pillanatban, vagy nem? Tehát elvileg én mindig bármilyen módon tudok hozzáadni így vagy úgy magamhoz, de a kérdés mindig az,
hogy holva kell tennem az erőfeszítést, hogy a teremtő kikényszeríti, hogy ezt tegyem, vagy én vagyok képes eldönteni. Ez két opció, és nekem a szabad választásom csak az egyik. Tehát én önmagamban nyilván azt a vágyat kell, hogy éltessem, hogy a másokkal kapcsolatba kerülhessek, és ezt a saját belső akaratom által kell megtenni. És ezért a szabad akaratról Bálaszalom írt egy csodálatos cikket, a szabadság cikket, ahol arról beszél, hogy hogyan kell integrálódni egy környezetbe, és a környezetbe hogy kapjuk a célokat, a vágyakat, és hogyan tudjuk ezeket a környezeten keresztül alkalmazni. Egy másik kérdés. Mit jelent az, hogy az ember dolgozik magán a kabala bölcsessége által? Mit kell magamról tudnom, mit kell korrigálni magamon? Hol dolgozik az ember önmagán? Dr. Lajtman. Nekem annak megfelelően kell ezt megtennem, amit Rabas írt. Van a csoport, ami nekem a csoportba bele kell integrálódnom. Integrálódnom kell velük még egyszer. És el kell benne tűnnöm, olvadnom. És mindent, amit a csoport kér tőlem, meg kell tennem, és ilyen módon egymás között egy feltételrendszer jön létre, ami a 10 szféra mentén fog felépülni, és akkor ebben a 10 szférában feltár a teremtő. Ez nem egyszerű, de a természet ezt követeli tőlünk. Tehát az emberek kívül a természet minden elme egyetért ezzel, tehát egyetértünk, vagy nem értünk ezzel, ez így van felépítve, ezt törtük mi el, ezt a kapcsolatrendszert, ezért önmagunkban nekünk fel kell ismerni az igényt ennek a helyreállítására, és így kell előre haladnunk. Tehát, hogy lássuk, hogy mennyi csoport van itt velünk szemben, ugye most a képernyőre gondolt rá. Moszkva, Szentpétervár, nagyon sok csoport az egész világról. Tehát hatalmas erőt képviselünk, hogyha mi elkezdünk egymásnak segíteni. Nyilvánvalóan hamarosan jön az Egyesült Államokban egy kongresszus, és reméljük, hogy ez a kapcsolatunkat erősíteni fogja, és összekapcsol bennünket egy nagyon komoly módon, és ilyen módon képesek leszünk egymás között kapcsolódni, beszélni a kapcsolatról, és hát New Jersey-vel is beszéltem, és ezen a módon sikeresek lehetünk még jobban, és még jobban kapcsolódhatunk, összekapcsolhatjuk az erőinket. Olyan mértékben tudunk összekapcsolódni, hogy valóban kritikus állapotokon tudjunk keresztül menni, és még erőteljesebben kapcsolódjunk, mint eddig. Oké, tehát, hogyha mi ugye az összes többi teremtményt vizsgáljuk, az állatokat. Mi az, amiben szolgálni tudom őket, hiszen ők egyensúlyban vannak, őket mivel kell szolgálnom? Ez egy olasz hölgy kérdezte ezt. Nekünk meg kell érteni, mondja Rav, hogy minden más ember, aki létezik, annak megvan a saját része a természetben, és nincs a rendszerben szükségtelen elem. Tehát magamon kell dolgozni, hogy hozzájuk kerüljek közelebb, és megpróbáljam mindenkit meggyőzni arról, hogy mi a felső világ, mit követel tőlünk, és hogyan lehet ehhez az információs kapcsolódni. Tehát el kell mondani, hogy van egy általános rendszer, és össze kell kapcsolódnunk azon az alapon, hogy szeressük fel a barátunkat, mint magunkat, és ilyen módon a következő állapot tudjuk emelni az egész világunkat. Én nem gondolnám, hogy a világban vannak emberek vagy szervezetek, vagy bármilyen vallás, vagy módszer, amelyik ellene lenne, na, hogy is mondjam, hogy arra ennek a felhívásnak, hogy szeressük egymást. Itt már mindenki megértette, hogy az egész világnak össze kell kapcsolódnia, és valamit tennünk kell, mert ha így folytatjuk, ahogy eddig a megosztásban, vagy egymást kihasználva, akkor a világot katasztrofába visszük. Tehát nyilvánvalóan kérdezzük meg a tudósokat. Tehát, hogyha mi
egyetlen testé összeolvadunk, és úgy próbálunk meg ebben a kapcsolatban előre haladni együtt, akkor és együtt kezdünk el működni, akkor életre keltjük azt a hatalmas közös testet, ami tulajdonképpen a mi felső erőnk, a jövőnk, az emberiség hatalmas belső mezejét, amelyik gyakorlatilag a mi teremtő területünk lesz, teremtő mezőnk. Következő kérdés, mondja Borisza, az öröm, tehát összehasonlítva az erőfeszítéseket és az örömöt, hogyan tudjuk mi összehasonlítani az ember erőfeszítéseit, amit az ember tesz a kis limitált éveiben, ahhoz a végtelen örömmel, amiben végtelen öröm valahonnan érkezik. Hát azt látjuk majd, hogy az erőfeszítés nem fedi le az örömet. Az öröm soha nem érhető el. Tehát ez egy súlyos kérdés, és nagyon komoly problémát tár fel. Ez az, amivel az összes módszer, és a vallás is szembesül, de hogy erőfeszítést fektetsz bele, és jutalmat kéne kapnod, tehát ebben a világban viszont teszel erőfeszítést, várod, hogy megkapd a fizetésedet. Te mindenféle cselekedetet csinálsz, és amilyen mértékben a cselekedetben erőfeszítést tettél, szeretnél felfedezni valamit. Ugyanakkor viszont itt ez úgy működik, hogy ha ezt nem a végtelen világ irányába fekteted be, nem a spirituális világ feltárásába, akkor hiába tettél rengeteg erőfeszítést, semmit nem fogsz elnyerni. Tehát itt a végtelen örömöt, tehát van olyan dolog, hogy én nem igénylek valamit, és megkapom a spiritualitásban? Rav. Hát sokan megkérdezik ezt, de a kabala bölcsessége nagyon egyszerű módon válaszol erre a kérdésre. Amit befektet ebbe a világba, a spiritualitásba, hogy elérd az egységet, az egyetlen mindent átfogó irányítási rendszerrel, tehát nyilván a kapcsolatotok megfelelően tudjátok a formaegyezést elérni, ennek megfelelően fogjátok a felső világ feltárulását megnyerni. Tehát ebben semmilyen ellenmondás nincs. Hogyha te ezzel ebben a világban dolgozol, a halálod után, te valóban megkaphatod a felső jutalmat, azt, amit, de ez nem az lesz, amit a vallások mondanak. Neked egy tökéletes mennyországban fogsz élni, ott várnak a szüzek, ahogy a muszlimok sokan elképzelik. Csak a létszámuk kérdés is, hogy 70 vár, vagy 80. És akkor a felhőkön fogsz különböző hegedűkkel, meg nem tudom mikkel hárfázni. Nem, hanem pontosan az elérésnek megfelelően, amit ebben a világban értél el, spirituális elérést, amit elértél a kapcsolatot a többiekkel óriási erőfeszítéssel, akkor annak megfelelően fel fog tárulni a te számodra az, hogy ezt csak ebben a világban tudod megtenni, és az erőfeszítésnek megfelelő mértékben kapsz majd jutalmat, ami nem lesz más, mint hogy visszajöhet, és folytathatod tovább a kínlódást. Tehát itt ebben semmilyen szégyen nincs, hanem sokkal inkább az a jutalom, a jutalom, ami maga a helyes munka. Tehát hívhatjuk ezt úgy is, hogy fizetés. A fizetség a munka. Hogy magadon tudsz dolgozni, és ezért ebben semmilyen szégyennézés nem kell megjelenjen, hanem pontosan ez az a helyzet, amit menyeknek nevezük, a felső világok ugyanis leereszkednek hozzád, rajtad keresztül a többi emberhez, és akkor a helyes kapcsolaton keresztül megjelenik rajtad keresztül a felső világ. Befejezném a cikket, mondja Boris. Tehát, hogy az erőfeszítésnek megfelelően lehet elérni a végtelen örömet, ugye Bála Szolán pedig leírja, hogy a végtelen öröm, amit meg tudunk szerezni az adakozásból, ahhoz az egyfajta ajándék, de ezt nyilván hogy lehet összehasonlítani a jutalmat meg az erőfeszítés, hiszen az erőfeszítés ebben a világban volt belerakva, a jutalom meg a jövendőbeli világ, tehát ebben a világban kell dolgoznunk, és a jutalom azt jelenti, hogy nekünk együtt kell összekapcsolódva a jutalomért munkát végeznünk. Így van. Tehát itt egy teljesen más fűtás szinten van a jutalom meg az erőfeszítés. Az a szint, amin én befektetek, nem ott fogok elérni. Ugye ebben a világban ez úgy működik, hogy itt dolgozom, itt kapom a fizetésem.
És akkor ebben a világban látom jutalmat is, de ez a spiritualitásban nagyon másképp van. Ezért ülünk itt, ezért találkozunk itt, ezért beszélünk, erre törekszünk, hogy olyan jutalmat érjünk el, ami csak a kabala bölcsességet tud átadni nekünk, az egység, a közelség, a kapcsolat, az intenzív spirituális öröm. Tehát én sokszor hallottam egyébként azt, hogy a spirituális öröm az egy ilyen végtelen mennyek elérése lesz. Én nem tudom, hogy tanultatok már a kabala bölcsességéből, mondja Rav, de az ego, amely 5 szinten fejlődik ki, beleértve a gyökér részt is, és hogyha fölemelkedünk ennek, akkor elérjük az altruizmust, ahol valóban megkapjuk a spirituális állapotokat, ami szintén 5 szintű, és akkor ezt a világot tekintjük a lehetőségnek, ahol megjelenik a spirituális világok, Asiya, Yetzira, Bria, Acilut, tehát 125 szinten keresztül fölemelkedünk a legmagasabb szintekre, és akkor mindegyikünk tudja, hogy ott már, hogy egy bizonyos spirituális cselekedettel mennyit lehet, milyen fényt lehet megragadni, és milyen spirituális szintet lehet emelkedni. De az először be kell lépni az első spirituális szintre, és ezek nagyon pontos módon meghatározott szintek, tehát ezek nagyon határozott pontossága vannak leírva és megragadva, sokkal pontosabb, mint a mi világban bármi. Tehát ebben a világban nekünk tudnunk egy meg egy az kettő. A spirituális világban nem így van. A spirituális világban a bizonyítékok azt mondják, hogy ami törött részeket összerakjuk, akkor 100-szor egyet összerakunk, az nem 100 lesz. Tehát meg sokszorozhatjuk a vágynak az erejét. Kérdés. Egy gyakori kérdés. Hogyan kell örömet szereznünk a teremtőtől, hogyha nem tudjuk, hogy nem érezzük őt, és nem is tudjuk, hogy tőle kapunk semmit, Rav. Mi nem tudjuk, hogy tőle szerzünk meg, nyilvánvalóan, de nyilvánvalóan a munka során jön majd el az, hogy érzitek a teremtőt, hiszen mi nyilván egoista előfeszítést teszünk, hogy érezhetnénk valamit, ami spirituális. Tehát amíg mi nem érezzük a spirituális szűrőnek a jelenlététől magunkon, addig nehéz az egoista vágyok fölött bármiről beszélni, és a cselekedetek egoista fölötti eredményről beszélni. Lehet, hogy sok idő telik el, amíg a helyes cselekedeteket meg kell tennünk, és nem érzünk semmit a teremtőből. Oké, tehát ez azt jelenti, hogy gyakorolnunk kell ezt, dolgoznunk kell magunkon. Igen, mondja Rav, tehát nekünk meg kell tanulnunk azt, hogy mi hogyan tudunk helyes szándékot rakni a vágyainkra. Kérdés. Az igazságnak a feltárása lesz az igaz jutalom? Igen. Kérdés, mondja a Simeon. Saját erőfeszítéseket tudjuk mi értékelni? Tehát, hogy hogyan, ha igen, akkor hogyan? Hogyan tudjuk az erőfeszítéseket evaluálni? Én nem tudom értékelni a saját erőfeszítéseimet, mivel nekem nincsenek világos mérési elveim a saját vágyaim tekintetében, és nincs lehetőségem a szűrőnek a megmérésére. A szűrő egyébként megmérné, mekkora volt a vaskosság, lefedi egy keménységgel. Tehát nekem nincsen semmilyen módon, hogy a saját belső elementei, a belső elemeimen dolgozzak, de a szűrő után, amikor megjelenik a szűrőn a visszavert fény, amikor megjelenik az anti-egoista szűrő, akkor az anti-egoista szűrőnek az ereje megadja azt, hogy mekkora ego van lefedve bennem. Tehát akkor fölé tudok emelkedni az egónak, és akkor a kölcsönös edényben tudok dolgozni, és akkor képessé válok meghatározni és mérni az erőfeszítésemnek nagyon pontosan a szintjeit a spiritualitásban. Oké, mondja Simeon. Tehát ez addig megy, amíg először vakon dolgozok, amíg meg nem jelen a szűrőt. Igen. Oké, mondja Simeon. Oké, tehát amikor ti dolgoztok, akkor látod, hogy mint ahogy ezt mondta Michael Simeon, és itt volt, hogy nem érzett, hogy az időben erősödött, de tudsz felemelni. Így van, mondja Rav. Tehát a jutalom, amiért itt, hogy ne zavarjuk össze magunkat, az az,
hogy nem mutatják meg először, hogy meddig jutottál, az is egy jutalom, azért, hogy ne törjenek össze bennünket az eredményeink, hanem állandó erőfetést tudjunk tenni, annélkül, hogy látnánk a jutalmat. És akkor egyszer csak megkapjuk a feltétel nélküli munkánk alapján a szűrő első erejét. Mi a mértéke az igazságnak a mi állapotunkban, Rav? Az igazság mérése az a szűrő, még egyszer, amikor mi képesek vagyunk cselekedni a saját egoista vágyaim fölött, és egy kitöltést tudok ezáltal szerezni az adakozáson keresztül. Tehát van egy egoista vágyam, és ez kitöltése kerül, akkor én olyan, mintha nem kaptam volna semmit, de fölé kell emelkednem, ez a szűrő lényege. És akkor az állapotomat úgy hívjuk, hogy igaz állapot. Oké, na de akkor ez nem az, ennek a világnak az igazsága alapján igaz? Nem, mondja Rav. Oké, tehát Hamburgban van egy kérdésünk. A kabbalisták megváltoztatják a fizikai viselkedésüket a spirituális elérésnek megfelelően? Igen, Rav. Nem tudom, hogy ki látja ezt, én nem látom ma még ezt. Az én tanáromon sem láttam, és más kabbalistákon sem, akikkel találkoztam. De tehát mi az, amit ő másképp tud tenni? Nyilván nem fog kárt okozni senkinek. Ez a legerőnytelsebb dolog, amit egy kabbalista megtesz. Igen, mondhatnám, hogy ezt tudja tenni, azt tudja tenni, mert nyilván az emberek állandóan spekulálnak, hogy mit jelent egy kabbalistának lenni, micsoda hatalom. De hát, tehát amit te tennél az ő erejével, az lényegesen más, mint amit ő fog tenni valójában. Tehát nyilvánvalóan, aki kárt okozni másnak, azt nem fogjuk kabbalistának. Oké, tehát az, hogy és a közvetve nem okoz, tehát közvetve nem okoz senkinek kárt, nem. Természetesen, magyarul. De természetesen, ez még rátok is igaz lehet, hogy ti is eltöntött, hogy kárt okoztok, vagy nem. Nyilvánvalóan kabbalisták is elfogadott valakit meg kell tölnünk, mert védekeztek. Tehát lehet a gonosznak egy olyan szüleménye vele szemben, amit nem tud másképp, így van. Tehát nyilvánvalóan tehát a kabbalában semmilyen jó cselekedetet nem mutatunk az ego alapján. Oké, akkor mit jelent a kabbalában a hatalom? Az akarat igazi hatalma az, hogy meghaladod önmagad. Az az a hatalomnak az ereje. Tehát, hogy képes vagy önmagadat legyőzni, házigazda. Na de van valamilyen cselekedete mögött, Rav? Természetesen, ez csak cselekedeten keresztül lehetséges, de neked az értelmedet kell inspirálnod a hatalmaddal. Erre való az egész. Miért mondjuk, hogy az egész világ én vagyok, és akkor ezt most nem értettem. Igen, tehát ezt valóban mondhatjuk ezt, tehát mi nem tudjuk elérni még azt, hogy az egész világ bennünk van. Hát itt vannak a csoportok előttem, nyilván ez hatalmas öröm, hogy látjuk Vilniusot, Plovdivot, ezeket a hatalmas csoportokat, mi nem látjuk még pontosan, hogy mit teszünk, nehéz ezt elképzelnünk és látnunk, de ez majd idővel manifestálni fog, kérdés. Tehát az a különleges inkarnáció, ami a kabbalistának a cselekedete mentén történik, tehát mi az, ami egy különleges inkarnációban lehet, hogy a jóság miatt egy igazi erős inkarnáció van, nem. A gonosz és a jó azok igazából spirituális minőségek, amiket el kell érni. Tehát a mi világunkban nincs jó vagy rossz, ezt nagyon rosszul ítéljük meg. Ezek nagyon távoli fogalmak a spirituális valódi fogalmaktól. Tehát egy olyan kicsiny teremtésnek, mint az ember, az olyan, mint amikor egy gyereketnek adunk egy játékot, akkor az jó, amikor beteszünk a homokozóban jó, ha hátulról pedig érik a csapások, akkor rossz, ugye? Tehát amikor elkezd az ember kiépítkezni a homokozóban egy homokvárat, akkor örülhet annak, hogy milyen
jó dolgot csinál. Mert ez valóban egy bizonyos munkához már közelebb viszi, de itt még nincs a jó és a rossz szó. Hiszen a világnak a többi része nem épít semmit. A csoportépítés a jó, egyedül. Azért ez az egyetlen dolog, ami helyes, mert amikor csoportot építetek és egymás között kapcsolatot építetek, akkor egy spiritás edényt építetek, amiben megjelenik a teremtő. És a teremtőhöz való közelkerülés a jó. És a teremtőtől való távolkerülés a rossz. Amikor minden részét a léleknek úgy használjuk, hogy 10 ember van egy csoportban, és elkezdjük a 10 embert úgy összekapcsolni, hogy az közelebb visz a teremtőhöz bennünket, akkor jóról beszélünk. Akkor mi megpróbálunk olyan fajta kombinációt kialakítani egymás között a kapcsolatunkban, hogy ilyen módon egy teljes spirituális szerkezetet hozunk létre, ami a teremtővel való formális megjelenik. Kérdés. Szocsiból, Oroszországból, Szergej nevű srác, tehát valakit nem láttunk ma, tehát Szergej kérdezi, honnan tudhatjuk, hogy mi egoista vagy integrált módon kapcsolódunk össze? Musit kérdezték szerintem. Hogyan tudunk a rendszerhez kapcsolódni? Mindig egoista módon kapcsolódunk. Máshogy hogy tudnám? Természetesen egoista módon elkezded a kapcsolatot, és az adakozási kapcsolat az azt jelenti, hogy mi a kettő között a különbség? Tudnod kell. Ez az, hogy a saját magam fölé hogyan emelkedek a kapcsolatban. Azt mondom, hogy engem a teremtő irányít, a teremtőt teszem főnöknek magam fölött, és azt mondom, hogy egy rendszer dolgozik rajtam, ha tetszik, ha nem, vagy a rendszert megpróbálom kihasználni, és megpróbálom az egész rendszert magam alá hajtani, hogy nekem jobb legyen. Oké, egy kérdés Oroszországból. Mi legyen a vágya a teremtménynek, Rav? A teremtménynek arra kell vágynia, hogy egységre lépjen minden dologgal, minden vágyjal, ami létezik a világ mindenségben, az összes létező minőséggel. Egyetlen hatalmas kölcsönös rendszerbe kapcsolódjon, amin keresztül érezni fogja a végtelen világot. Kérdés. Elképzeltem magam úgy, mint egy darab memóriakártya, amit újra kell formálni? Hát ki formált téged újra? Meg kell, hogy érezzétek, hogy te érezheted így, tehát mint egy darab törött szeméthalmaz van rajtad, de ki fog téged újra formázni? Neked kell újra formázni. Neked kell a Dell gombot lenyomni és újra formázni magad. Oké, na de ezt a csoport segítséget teszem meg? Persze, a csoport segítsége kell hozzá, de neked kell megnyomni a gombot, senki nem jön meg helyetted. Oké, kérdés. Mi a szerepe a nem kívánatos jutalomnak a spiritálisan? Én ezt nem tudom képzelni, mondjam, nem tudom, hogy lehet a spiritális értelme. Lehet egy bizonyos cselekedet, amit a... Tehát a Tóra leír ilyet, de... Ezek olyan cselekedetek, amelyek nem tudnak megtörténni velünk, csak eltörítünk bennünket. Minden, ami ma történik, ez már egyre közelebb visz bennünket a korrekció végéhez. Ez itt már akármi nem történhet, mondja Rav. Tehát ami történik, az egy nagyon kiszámított módon a rendszer által van végrehajtva. A rendszer legfelső ereje elkezdett belépni a mi terünkbe, és elkezdte kitölteni a fényekkel, vagy elvonni fényeket olyan részektől, amire nincs szükség. Mi része vagyunk a rendszernek, nyilvánvalóan, és én nekem mindig magamon kell dolgoznom, mert én vagyok az, aki a rendszert meghatározza, kérdezte Simeon. Igen. Tehát, de neked még nem úgy történik, hogy te egy rendszer elem vagy, még ez neked nem jön be, nem? Te neked ezért tenned kell. Oké, mondja Simeon. Hogyan kell nekem másokhoz kapcsolódni, hogyha fogalmam sincs, hogy ki vagyok, mi vagyok, és hogy a többiek mik bennem, Rav. Neked van egy 10-es kör az órod előtt, összekapcsolódsz velük, és majd minden kérdést fölteszel nekik, hogy válaszolják meg neked. Oké, mondja Simeon. Tehát akkor...
Nem, velük kell dolgoznom, senki más a rab. Hát persze, hát ebben a világban neked minden egy megtalált célra van átadva, neked egy érzékelésed van, mindenféle dolgot látsz a világban, különböző egyéneket látsz, és nem tudsz semmiben megkapaszkodni. Neked mindent ki kell használnod, úgy érzed. Így van, tehát nekik van személyisége, mondja Szimbévén, akkor persze, de ezek kívül vannak rajtam. Oké, akkor mi az én célom velük? Mit kell én megélnem a tízes körben, rab? Nekem egyesülnöm kell velük, és egy hatalmas analóg rendszert kell belőlük megéreznem. Nyizsnyi Novgorodban egy kérdés, mi azt látjuk, na ezt megint nem értettem, az én internet miatt, tehát az, hogy mire vagyunk képesek a saját erőfeszítésünknek tulajdonítani, tehát milyen fajta lehetőségről beszélünk, mit kell tennünk, milyenek a lényege, Rav Lightman. Tehát még ha az a tény is létezik, hogy én mindenféle cseleteket teszek a jutalom megszerzésére, nyilvánvalóan nekünk a rabas cikkeit kell tanulmányoznunk a csoportokról, ő leírja halálvilágosan, hogy mit kell tennünk az egymással való kapcsolatunkban, és jön az amerikai kongresszus, már itt van a sarkon, magyarabb, 10 nap múlva, kezdődik a kongresszus, tehát készüljünk fel, hogy összekapcsolódunk együtt, és egyetlen hatalmas mozgásba lendülünk, és együtt az egységünk érdekében teszünk valamit, és próbáljuk meg elképzelni, hogy mennyi erőfeszítést kell tennünk azért, hogy elérjük a kapcsolatot egymással. Tehát nekünk majdnem mindenütt vannak barátai, minden országban behálóztuk a Földet, és készüljünk erre helyes módon. Egy hét múlva újra találkozunk vasárnap, de kezdjétek el felkészülni arra, hogy részt vegyetek ebben a hatalmas láncban, ebben a hatalmas hálózatban, hogy a lehető legjobban megkapjátok az erőket, a kapcsolatokat, hogy végtelen erővel érezzétek azokat az erőket, amelyeket előzetes állapotokban kell érezni, hogy lényegében képesek legyetek felfedezni az altruista erőnek a hálózatát, amely fölötte van az egónknak, hogy elkezdjétek érezni legalább egy kis mértékben a legkisebb spirituális minőségeket is köztünk. Tehát nem mindegyikünkben, hanem köztünk. Ahogy viszonyultok másokhoz, olyan mértékben fogjátok meglátni, hogy egy spirituális minőségben vagytok, vágyban vagytok, mozgásban vagytok, hogy valóban tőlük kell megkapnotok a többiektől azt a hálót, azt a hálózatot, ami megjelenik köztünk, amely összekapcsol bennünket ebben a hálóban, és a teremtő feltárul. Ez az, amit nekünk tennünk kell. Ez az, amit a kongresszus majd megtart, és megerősít bennünk, és arról kell beszélnünk, hogy milyen fajta kapcsolati üzenetet kapunk a kongresszusból magából. Tehát minden problémával, amivel szembesültök, azt a kapcsolaton keresztül fogjátok tudni megoldani. Tehát nekünk mindegyiknek rendkívül szükségünk van a kapcsolatra, kérdés. Hogyha mi a korrekció közeli fékéhez kerülünk egyre közelebb. Nem, mi a spirituális korrekció elejéhez kerülünk közelebb. Oké. Akkor miért annyira borzasztó, és miért úgy néz ki, mint a harmadik világ, amit feladunk? Hát pontosan annak érdekében nyomás alá helyezzen bennünket, hogy érezzétek, hogy szenvedéssel vagy szenvedés nélkül, de a teremtő meg fog változtatni mindent. Meg fog változni a világ, rajtunk keresztül vagy nélkülünk. Hogy mi mennyire vagyunk képesek az erőt önmagunkon keresztül átsugározni, ez a lényeg a dolognak. Tehát akkor mondhatják, hogy kongresszus vagy világháború? Mondhatjuk, mondjam, kongresszus vagy világháború. Tehát Romániából egy kérdés, hogyha mi kihatározza meg ezt a játékot, és miért szükséges erőfeszítést tenni, hogyha a jutalom az a teremtő kezében van. Én nem tudom, mire gondoltok, amikor azt mondjátok, hogy
milyen fajta jutalmat keresel, ez nem mindegy. Hogyha a jutalom az, hogy minden teremtményt, az összes teremtményt egy nagyon magas szintről, a fejlődés magas szintjén összekapcsolódva láss, és egyetlen hatalmas rendszert láss működni, és ebben a rendszerben megérez, hogy mit jelent a teremtés ereje, és egy hatalmas fényt érez, amit teremtőnek nevezünk, ha ez a jutalom, van ennél nagyobb jutalom, kérdezi Rab? Van ennél nagyobb jutalom? Erre kell vágyni, hogy elérjétek, nem kevesebbre. Oké, nézzük meg a kabala alapját újra. Tehát nyilván van a 10 szféra, az első 10 szféra, amit a 10-es körben kell elérni, és azt mondjuk, hogy el kell érni az életnek a forrását. Mit az életek élete? Az életek élete az adakozás végtelen és örök forrását jelenti. Oké. A világ egy illúzió, kérdezi Boris, akkor miért van szükségem ebben az illúzióban annyi cselekedetre, Rav? Az illúzió, illúzió, ez igaz, de csak neked tűnik így. Ha megváltozod a minőségedet, akkor meg fogod érezni, hogy más világot látsz magad előtt. Tehát akkor meglátod az a három spirituális világ, vagy a négy spirituális világot. Oké, tehát nyilvánvalóan, ha magadat megváltozod, megváltozod a látott világot. És így van, ez a lényegem, magyarabb. Én elkezdem látni, másfajta dolgokat látok a világban, másfajta jelentését látok a világban lezajló folyamatoknak. Ráfogtok, hogy minden adokozik mindenfele, ezért szenved. Oké, mi a különbség a felső kormányzás között az lehet, hogy látnám, meg amikor már látom, hogy működik. Van ott különbség? Rav, a felső kormányzás, a felső befolyás az a felső fény által történik, amelyik végtelen lakodásban van, ami kitölt engem, mozgat engem, és minden mást is, a saját minőségem megfelelően fogom ezt érzékelni. Ezért az ő minőségét kell megszereznem itt belül is a tudatosságomban. Oké. A fény hogy lett homogén? Milyen fajta mértékben lehet homogén fénytelen? A kabbalisták adnak erre tanácsot. Na de mit jelent a homogén fény? A homogén fény azt jelenti, hogy nincsenek szintek benne. Nincsenek. Na de nekem mindig különböző fényeket érzékelek, nem? Kegyelmi fényt, hokmáfényt, ilyen fényt, olyan fényt, Rav. De azért, mert a te minőségedet megfelelően tárul föl a te számodra. A te minőséget határozza meg a fénynek az érzékelt minőségét. A rajtunk kívül azonban csak az acmutó van, a teremtőnek a végtelen forrása, amely semmilyen változásban nem szenved, amely egyetlen hatalmas erővel sugározza ki az összes minőséget, és a mi minőségnek az elésének megfelelően érzékeljük a forrás minőségét. És akkor azt mondjuk, hogy a forrás ilyen lenne, meg olyan lenne, de valójában nincsen ilyen, meg olyan. Oké, na de mit jelent az, hogy a fény nyugalomban van, akkor ez mit jelent, Rav? A nyugalomban lévő fény azt jelenti, hogy magában nem változik, soha. Ami változik, az a mi irányunkban változik csak, házigazda. Hogyan érez, Boris, hogyan érezhetjük a színben lévő pontot egy másik emberben, Rav? Mi ezeket akkor fogjuk érzékelni, ha egyesülünk a barátokkal, és a szívelő pontokat leszeparáljuk, egyesítjük a 9 szférát, akik a barátok, és őket egyesítjük önmagunkban, és akkor elkezdjük érezni az egymás szívelő pontját. Tehát az a lényege, hogy abban a közös edényű mértékeben érzékeljük a másiknak a 10 szféráját. Oké. Okay. Na, de akkor mondhatjuk, hogy neki van évre lévő szívelő pontja? Tehát mondhatjuk ezt? A kabbalisták nem mondják ki, hogy a szívelő pont működik, vagy nem. Igen, nem mondják ki. De tehát mindenkinek van szívelő pontja, csak van, akinek feltárult egy másiknak, nem, még el van rejtve, de majd a jövőben fel fog tárulni. Tehát, hogy milyen fajta ego van rajta, ráöltözve, attól függően látjuk, vagy nem látjuk, vagy érzi, vagy nem érzi. Oké, tehát a fény keresztül fog törni, akármi történik, és minden szívelő pontra lerántja az egót. Ne gondoljatok arra, hogy mi fog történni, nem tudjátok, mi fog történni.
Tehát nem kell azon gondolkodnom, hogy mi történik. Nektek... Tehát én mondok valamit nektek, nem azon gondolkodok, hogy kinek mit kell adni, hanem adjatok. Oké. Tehát, hogyha én... Tehát miért kell tanulni kabalát, hogyha a világon ez az adakozás másképp működik? Ő kérdezte, a szemüvegbe ő kérdezte, olyan nagyon komolyan ülött. Rav kiszúrta, ki kérdezett, hogy miért tanulunk. Én nem tudom neked megmondani, hogy miért kabalát tanulsz, miért nem más. Ez a te választásod volt, mondja a kisöldnek. És neked arra kell gondolnod, hogy a szívedet tölti ki a kabala. Érezned kell, hogy majd a te szívedben ad egy helyes választ a fény. A te vágyaidban fogja megpendíteni azt az egy minőséget, amiben megérted, miért vagy itt. És hogy mi az, milyen fajta megközelítéssel közelít hozzád a fény, az csak neked fog szólni. Tehát, de érezned kell, hogy itt az igazságot kaphatod meg. Nem tudunk többet adni, az igazságot tudjuk adni. A te szíved elkezdheti megérezni világosan, helyes választ kaphatsz a világunkra. Hogy el tudod viselni az igazságot, hogy a választ helyes, és ne próbáld meg távol tartani magadtól. Ne gondold, hogy a kabala elvisz téged a paradicsomba, vagy megment a pokol büntetésétől. Nem tud megmenteni, mert nincs ilyen, hanem egyszerűen segít neked kiterjeszteni a te érzékelésedet olyan mértékben, hogy megértsd, hogy a mi világunk mögött egy óriási, elrejtett, hatalmas világ van. És ezt kínáljuk a te számodra. Tehát ide dolgozni jövünk, ezt kéne mondani az embereknek, mondja Simeon. És az emberek mondják is, hogy ó, ide nem pihengetni jövök, hanem itt mindenféle munkát kell végeznem, Raf. Igen, ez így van. Tehát nézzétek meg, itt ülnek a lányok, egy férfi van velük, és választottam, és látom, már mosolyog a szíved, mert elkezdted megérezni a választ. Oké, mondja Boris, tehát annak a mértékében, hogy ennek a mértékében, amiről beszéltünk, ki kap több fényt, akinek nagyobb a vaskosabb a vágya? Nem. A vaskosság meg a keménység az más. Az nem mindegy, hogy a vaskosság milyen minőségű. Tehát van akinek, van a félvezető, ugye, és a félvezetők minősége olyan belső tulajdonságot hordott. Hát mi a legfontosabb? Tehát, na ezt nem értettem. Tehát nyilvánvalóan, tehát önmagában semmit nem tudok tenni, hanem a köztetek lévő kapcsolat az, ami föltárja, hogy mit tudtok tenni egymásért. Oké, Boris, egy utolsó kérdés valószínűleg. Tehát össze kell gyűjtenem a 9 embert magam körül, a minőségeit, kombinálnom kell. Erre bármilyen ember jó, vagy csak azok, akik már elérésben vannak, Rav. Nyilvánvalóan el kell érnünk, hogy a 10-es körbe akarnak tartozni. Hát ha valakinek nincs vágya arra, hogy a 10-es körbe tartozzon, akkor nem tartozik hozzád sem. Tehát nyilvánvalóan így kell egy közösséget létrehoznatok. A teremtő azonnal meglátja a felemelkedő közösséget, és elkezdi rátok keresztelni a minőségeket. A teremtő megjelenik köztetek, nincs más rajta kívül. Tehát szeressétek egymást, mert a szeretetet fogja megérezni a felső erő. Ez indítja be a programot, ez lesz az ajándék a számotokra. Egy kérdés, nem tudom honnan, ezt nem tudom a város kimondani. Tehát, Bishkek, nem tudom mi ez. Tehát, barátaim, én nem tudom a kérdésnek, nem tudok választ adni. Volt egy Andrej nevű srác, ez abban a városban él, nincs ott? Ott van az, mondja a srác. Mondja, ő jobban látja, hogy ki van ott, akit mi nem is látunk. Hát mit tudok én nektek mondani? Majd ő elmondja nektek, minek kell ott történnie. Tehát nyilvánvalóan minden nap van egy napi lecke, Twitter, blogok, rengeteg információ. Én személyesen és más barátok is rengeteg információt tesznek fel az internetre. Tehát, hogyha ti ezeket az oldalakat meglátogatjátok, és megpróbáltok ott tanulni azokról. Látszólag nem is marad időtök semmi másra. És nem is akartok, ha jól csináljátok, nem is igényeltek mást. Rá fogtok jönni, mit olvasatok ezen kívül. Tehát nyilván ott tonnányi anyag van, és hagyni kell, hogy megüssön benneteket ez, hogy megértsétek, hogy mekkora csapás van ebben. És akkor eljön minden a maga idejében.
hogyan tudjuk mi felismerni, milyen cselekedeteket kell tennünk a mi világunkban annak érdekében, hogy elérjük a spétes világot, Rav. Kapcsolódjatok össze, az amerikai kongresszus előtt szervezettek csoportokat, hogy valóban ez szolgáljon benneteket a kapcsolat erejével arra, hogy a leereszkedő és csapásra készülő felső erő elérjen benneteket. Hogy képesek legyetek összekapcsolódni ezzel a hatalmas világcsoporttal, aki most készül erre, akik bevonzák majd ezt a fénynek ezt a csapását, és hogy összekapcsoljon benneteket ez az erő, és a teremtő a ti számotokra is feltáruljon. Elmondják, hogy a Kabbala Akadémia Oroszországban mire készül. Tehát Zohár kurzus lesz, ez egy 7 napi rövidített kurzus a Zohárról. Ez más is elkezdte. Tehát aztán van egy vasárnapi klub Kijevben, ez is egy új dolog volt. Más események is vannak, nézzétek meg a weboldalon, és aztán jön a 10 nap múlva nagy kongresszus. Mi az ön kívánsága a hétre? Készítsétek föl magatokat a kongresszusra. Barátaim, készüljetek a kongresszusra. Próbáljátok meg felkészülni, valahova eljutni, ahova el lehet. Rendezzetek el mindent. Tanuljatok valamit együtt, ássátok mélyre magatokat. Tehát minden külső befolyástól lépjetek odébb, és teremtsetek kapcsolatot az amerikai Klivel, a világ csoportjaival. Nézzétek meg hány ország, amit most sorolja föl ravőket. Ezek a helyek nagyon komoly munkát végeznek. A háló elkezdett kifeszülni köztünk. Mi valóban egy rendszert alkotunk, hogy a teremtő feltáruljon. Kényszeríteni fogjuk a teremtő. Sok szerencsét, barátaim. Viszontlátásra.